SMP. Második rész. Hát... Most egyedül leszek fent a szerveren. Most nincs nagyon fent senki. Hát... Ez eddig remek. Na. Lássuk, mennyien várnak még itt engem. Oh, hello. Nekem itt nem lesz túl jó dolgom. Crafting table ki van már szedve. Még esetleg a jó pár darab zászlót el kéne innen vigyek. Elviszem az összest. Ó, és van ott lent egy olyan pillager, aminek nem kéne. És lezó... Ó, van ott még egy. Jó van, jó van, jó van. Akkor le kéne menni csak. Kevés alapanyag. Nem tudok craftolni shieldet. Pajzsot, bármit nem tudok craftolni, szóval ezt most meg kell oldani. Azt a jó atya, úristen! Jó sokan vagytok! Hát honnén annyi boldogság? Azt a jó eget! Na, ezek nem játszanak. Ezek itt nem úgy vannak, hogy ho-ho, mi itt leszünk egy-ketten, nem. Itt van az egész a római hadsereg. Ajaj. Ez nagyon rossz, ez nagyon rossz. Te Jézus Szent Atya! Ajaj, ketten észrevettek engem. Cimbora, pusztulj! Ez kicsit se jó. Alig van HP-m. De van nálam egy és 2 aranyalma. Na, hol is vagyunk, hol is vagyunk? Na, gyertek! Most legyen nagy a szátok. Te is csak hátból tudsz támadni. Még van egy aranyalmám. Shiftelve kéne menni, hát ha nem vesznek észre. Ez most ilyen reménységek. Ó, dehogy nem. Ez jó, mellé ment kolléga. Ó, még egyet kidobtak. Oké, alakul a bocs. Nem bírnak velem. Nyilván le.
Ez gyorsan így inni. Ajaj, az kis sprintelt valahonnan. Hát az itt pattant róla, cimboram. Ellenem kevesek vagytok. Csak már elfogyott az OP alma. Vagyis OP alma, rendes aranyalmám. Na, van még valaki? Kötözködne még velem? Én is... Azt mondtam, én is úgy gondoltam, de hát... Aki beleszól mindig a terveimbe. Na most már remélem, hogy senki sem akar beleszólni. Mert én mondnék egyet. Tovább kell állni. Kell keresni a bázisnak a helyet. Jé, olyan lettem, mint egy sündisznó. Én látok egy tökéletes helyet, ahol még közelünkbe lesz ez a dolog. Szóval pont jó lesz. Ó, és ott van egy hajó. Tökéletes. Megtaláltuk az új helyet. Csak itt túl sok a cherry biome. De én valahova környékre fogok itt építkezni most egy ideális bázist. Minimális, meg úgy, ahogy most jó lesz. Úgy. Na lássuk. Mi folyik itten? Azért, hogy elnézem a térképen, nem is olyan nagy. De lássuk a tabban, mik vannak itt. Hát... Vannak állatok. Hogy én elnézem a térképen, van egy zombi fent a felszínen. Ami a sötétben van, az valószínűleg bányában, itt valahol a föld alatt. De az nem számít. De ez egy tökéletes hely lenne itten valahol egy bázisnak. Ahhoz képest, hogy egy nagy hadsereg rám jött, hát kivéve az önjavításos csizmát, azt nem nagyon pusztították el. Ahogy kaptam az XP-t, vissza is fel is töltődött a csizma. Na, mit találtam? Na, ez itt szépen néz neki. Itt egy szép kis bázis kialakítani pont oda. Hát, ha lesznek nagy remények, hogy valaki még fel fog jönni a szerver. De abban nem vagyok túlságosan biztos. De hát, ha. Na, még van itt egy tök jó bánya is, még hozzá. Na. Ide valahova. Ez még itt akár jól is néz ki egy ilyen bázis helyének. Le is telepszem ide. Ami olyan cucc, azt kivesszük. Más szerintem nincsen. Na, kezdjünk el itten csinálni szép kis terepet. Hol van a kő? Még a közelemben van egy szavanna.
Na, közben itt kéne csinálni a terepet, hogyha nem laggolna ennyire a szerver. Valami oknál fogva laggol az Aternos. De ez már ilyen szokásos. Csak ezzel a csomó földdel mit kezdjek? Na dehogy, én mit is csináltam itt őszintén? Hát megpróbáltam a terepet kicsit lapossá csinálni, hogy egy szép kis bázist vagy valamit összehozni. De hát ebben az egy napban ez az idő nekem nem volt sajnos elég, mert még más dolgok is jöttek ezek után. Még a terepet se tudtam megtisztítani egy kicsit, de hát el kellett mennem, le kellett lépnem a szerverről, mert hát egyéb dolgokba is belütöttem a fejemet, meg hát stb. Ilyen dolgok. No de hát, lássuk, hogy a következő 3 vagy 2 nap után mit is csináltam én a szerveren, meg hogy kivel is játszottam. Megy a fel. Nem a legjobb helyen spawnoltam. Igen, az mi nekünk is ismerős volt. Amikor nem jó helyen spawnoltunk. Hát én dolgolok. Szar. Az úgy tényleg probléma, hogy laggolsz. Á, most már nem. Majdnem leest. Most én csak... Most De, egy jó... de nagyon laggolok, ez mi ez? Hogy keresek egy jó base helyet. És mindenki magába buildel, vagy mi? Hát lehet szólóban játszani, lehet csapatokként is. Az jó. Lehet. Úgy, ahogy aki akarja amúgy. De most recordol? Tessék? De most videódol? Igen, megy a felvétel. Ja. Hát mondtam, hogy megy. Szerintem én már megtaláltam a tökéletes helyet, csak még meg kell nagyobbítani. Szerinted lakjunk együtt? Nekem 8, most kezdésnek úgyis egy kockaházat csinálok, mert még rajtad kívül van még egy csapattársam. Csak ő már egy jó pár napja nem volt fent a szerveren. Lehettek egy csapattársadnak. Hát lehetünk 3 csapatba, most úgyis jó olyan, hogyha van valaki a csapatba. Már még csak úgyis csak 2 vagyunk bent. Ez igaz. Még más ember nem nagyon jött be ebbe a... Ha valaki feljön, akkor mit csinálunk? Hát semmit, nyugodtan játszunk őszintén. Itt mindenki... Most tudunk egymással fájtolni? Érzi magát. Tudjuk egymással fájtolni? Igen, a PvP az engedélyezett, csak ugye a Keep Inventory-t az bent hagytam, mert nehogy az legyen, hogy valakinek
fú, jó cuccon, azt aztán meg így elveszik. Ugyebár. Az igaz. Mondjuk ágyat azt kéne szerezned egy hamar. Megtestődik. Most jönnek a szörnyek. Megölöm őket. Vagy megyek egy bányába. Hát, vagy az. Megyek hozzád felé? Nekem mindegy, hogyha jössz ide fel amúgy. Szerintem szerzek egy kis fát. Jó, teszed, hogyha szerzel itt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Itt van 1, 2. És nem baj, hogy speedrunolok ezen a szerveren? Tessék? Hogy ne speedrunoljak. De speedrunoljak a szerveren? Á, most jó lenne, hogyha nem. Á, akkor jó. Mert ugye még vannak és más emberek is amúgy, akik majd jönni fognak a szerverre. Szóval most az egyszer most nem kéne speedrunolni. Még jó, itt van ez a kis tölgyfa. Körbe kéne fákjázom a terepet egy kicsit. Éhes vagyok. Ból. Jó. Ez a tökéletes bánya is. De mennyire messze mentél? Koordináta szerint nem látom a creepert, félek. 266 vagy 2665,613 így mint koordináta. De ez Hát én meg fogok halni a kajától. tök szép Ján. bajom, amúgy egy tök jó helyre telepedünk le. Így félig meddig körbeösz minket a Cherish bajom, azt van egy szép és középhely ennek a helynek. Ja, akkor gondolom nem annyira messze vagy. Nem annyira messze mentél. Hát csak nem. Nem tudom, de most én itt ezzel a kis fával itt kicsit el vagyok. De úgy kezdésnek egy ilyen kis kockaház jó lesz. Még úgy is lesz nagyobb bitva szerintem. Hát mondjuk azért ne legyen egy teljesen kocka valamivel nagyobb. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Egy, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jaj. Találtam kolt. Na jó. El kell menjek, úgy látszik, fát vágni. Na. Készüljek egy csomó tölgyfát, mert én egy elég jó kis házra gondoltam most itt az imént. Most nem tudom, hogy a szerven, hogy beállítottam el ezt a skin dolgot, de azt hiszem benn kéne legyen, mert én látom a saját skinemet, de most nem jó, mert megtámadt egy pók. Úgy. Rossz pók. Rám szállt. Meg akadályozni engemet, hogy építsem a házat.
Béna skeleton. Most muszáj menekülnöm. Ajaj. Nincs túl sok életem. És van ott egy falu is. Mi a... Ja, van itt most már bajok vannak. Jó. Hogy baj, ha megtalálok valaki más házát. Még rajtam kívül meg a máskodott emberen még nagyon más játékos szerintem nem jött fel itten házat építeni. Ja, Mármint van nem. egy ilyen megérzéseim, hogy rajtunk kívül nincs senki a más a szerveren. Ó, rám jön, mint 5 csontváz most. Fíz, az most alap. Hát tudok csinálni egy ágyat amúgy. Most már. Csak az a baj, rajtam vannak a zombik, meg ilyesmi. Ismerős. Jó sok tehén. Itten vissza egy kis farmot, hogy egy nagyobb bázis lehetne majd építeni itten. Meg odafele. Tudom, mennyire messze vagy. Na, már Jó lenne, ha aludnánk. De nem tudok itt megállni. Ha meghalok. tudom. Egyszer odaérek. Village. Na, az jó, hogyha már foglak. Jaj. Majdnem ráástam a földre. De lehet, hogy már összerútoltátok ezt, tehát nem tudom. Meg lehet, hogy te most abnál a falunál jársz, de figyelj, az a lényeg, Aha, biztos, hogy összerútáltátok. Semmi. akkor igen, mi ott már jártunk. Az a lényeg, hogy jó helyen jársz. Lehet, hogy ameddig jössz tovább, ahol én tovább jöttem, mert az már a barátom, akiben egy teambe vagyok, az már az egy olyan izénél, vagy kilépett a falunál. Úgy szóval, ja. Az már a falunál kilépett. Csak én most egy kicsit elvándorlok, hogy szerezzek tőle egy fát, amivel tudnék építeni egy kezdleges bázist. Mi az, hogy Portál. Portált lehet, hogy nem lootoltátok össze. a portálnál, hogyha látsz ilyen kiütött ilyen netherracket, az csak azért van, mert én ott kerestem a ládát, de nem találtam. Ja. Akkor el van foglalva. Hát úgy, hogy néha... Vagy nem, az lehet, hogy egy másik falunál volt. Vagy nem tudom. Most nem tudom. Nem hiszem, hogy másik falu, mert össze volt lootolva. Akkor lehet. Nem annyira könnyű oda menni hozzád. Hát igen, mert én szeretek ilyen távoli helyekre menni. Találtam még egy falut. Találtál még egyet? Igen.
De ez is össze van lootolva, gondolom. Ki van nyitva minden a ajtó. Ne tudnám volna, hogy össze van lootolva. Itt a cuccok, amivel... Éj, de itt maradt a gólem. Megölöm. Ja, hát igen, mert a golem kis idővel később vissza tud spannolni, amúgy úgy szól az mindegy amúgy, mert azt is megöltük, csak lehet, hogy vissza spannolt. Akkor én elveszem, meg kell nekem az iron. Úgy annyira szeretek Curse játszani. Hát az igaz, lehet módokat feltenni. Hát nem csak modokat, hanem ilyen resource pack vagy valami. Most, hogy eszek vagy valami, látom, hogy egy adott kaja mennyit csikot tölt vissza így nekem. Mennyire messze mentél? Nagyon megyek odafele. Elmentél messze mindenkitől? Hát elsőnek úgy volt a terv, hogy ne találják meg egy hamar amúgy a bázist. És nagyon sokig mentél, látom. Nem találok semmit. Nézzük, akkor ugye nagyon messzire jöttem el. Egy hajó. De gondolom azt is összelúrtoltátok, mert miért ne? Azt nem tudom. Én túlságosan hajót nem vettem még figyelembe az út során. Ó! Akkor az lehet most enyém a loot. Most összevehetem a lootot szerintem. Itt volt az előbb egy chicken jockey, csak kellett volna öljem, hogy megkapjam a CD-t. Találtam bukkot. Na, És van egy treasure map is. jaj, azt hagyjad. Én a kincses térképekkel olyan viszonyban vagyok, hogy azokat soha többet nem akarom keresni. Jó, hát a bőrszettem nagyon lekopott. Ó, de jó. Tudok csinálni egy kis tölgy erdőt ide valamerre. Dobnak még több szeplinget. Legalább ne kelljen olyan messzire elmennem fát vágni. Itten meg 1000%, hogy van ott deszka. Amúgy egy ilyen módos világomban már... Ó, kilépett a hívásból. Az szép. De azt hiszem még benn van a szerveren, igen. Így inni. Szép random féle ültetést csinálok.
chestet. Így, dupla chest. Minden loot belemegy. Jó. Szépen innen fentről. Így. Úgy, na szépen. Leszervinni az összes fát. Úgy. Na lássuk, mi van itt a térképen. Ez itt jól néz ki amúgy. Na mindegy. Lássuk, mi van itt. És marad. Az kell. Ó. Az is kell nekem. Úgy, hogy ez is. Egyet meghagyok. Kicsi ez a falu. Ja. Kell nekem kenyér. Így inni. Ez nem tudom, mitől szerencse. Hát. Egy kis szén. Úgy inni. Tudjunk körbefákjázni a helyet.
Na. Segít. Kösz. Na, De beszéltünk így. hát jó, csak így nem biztos, hogy hallatszódni fog a hangod amúgy. Azért nem tudok beszélni Discordon, a tesóm nem engedje, hogy játsszak rajta az Hát de... Hogy értes volt? Tehát nem saját Discord akontod? Nem az enyém. De mi nem csináltál egy saját akontot? Hát kicseszed belőle. Na, szép. Közben elkezdtem a házat itt építeni. Ó, közeledek. Na, az jó, az jó. Nem tetszik, koptatják a szettet, már le is gyorsolom, ami ebből volt. Ugye ez komoly jó hely. Ugye? Hát te a hegybe építettél? Nem a hegybe, gyere tovább. Ja, akkor. A hegyben nincs olyan érdekes, hogy oda be lehessen költözni amúgy. Értem, hogy vagány hely, meg ilyesmi, de... Hello! Na hello, végre megjöttél. De pont ezért futottam közben, mert most a kardomon alig van egy hit. Vagy nem tudom, mennyit tudok még ütni bele. Hát nem érja ki. A Unimán parra is van. Na, pont elég volt, hogy ezt a pókot kinyírjam. Úgy. Fa, azt mondja, hogy tovább kéne építsem a házat. Most a gyapjú lesz a segédblokk, amivel felépítek. Ó, de jó. Megint elfogyott. Na mindegy. Megint. Ja, már megint elfogyott, már nincs több föld. Vagyis fám. Nem baj, majd később lesz. Mondjuk deszkával kéne elkezdeni. Elváltam a crossbow-t, ha nem kell. Az éppen kell a crossbow. Az éppen kell nekem. Így is nagy nehezen szereztem meg egy pillagertől. Mert akkor kell, vagy nem? Hát kellene. Kell nekem. Akkor jó. Én is az előző videóban szereztem meg amúgy. Ahogy tényleg jó lenne ők hozzájuk is elnézni. Téged kikerüllek. Azt hiszem ennek az irányába, mert te innen jöttél.
Erre fel kell legyen a pillager bázis. Ha jól tudom. Jártak én is. Gyere, hogyha akarsz. Jó. Csak most azt nem tudom, hogy még oldalán kell legyen amúgy. Az a baj. És még Ott nem van. raideltem a Pillager Outpostot, még ott van. Hát ez inkább egy ilyen toronyféleség. Nem az? Ja, ez az ilyen torony. Szóval... Jaj. Közben figyelem. Elfelejtettem csinálni egy ágyat. Hát csinálja, mert van csomó gyapja az ágyam. És az ágyam chestembe. Szóval csinálja nyugodtan. Van, Ja, még, van, nincsen fent. van sötét tölgy, de deszkám. Ó, szia! Mégsem szia. Ajaj. Meg fog halni. Yes. Valami. Ó, Van egy zombi force. A zombinak ja van igen, egy zombi. azzal óvatosan amúgy. Konkrétan 2 hit van neki. Mennyire rég? Már nem nagyon rare amúgy, mert ezt alapjártan egy update-tal hozták be ezt a dolgot. Én a gyarapjuk után veszem. Nincsen shield. Nincsen is, már 2 HP-m van. Még azt szeretném, hogy lekopott egy darab csizmám is van, de az is aranycsizma, de önjavításos. Az is önjavításos csizma. És nem hiszem, hogy túl sokat érek majd vele. Szóval most engemet így védni kéne. Összekopunk ilyen? Vagy nem tudom, most kéne szerezzek fát. És szerencsé, hogy pont itt van egy ilyen tölgy, erdő. Ott egy portál, azt már szerútoltad. Azt már szerintem össze van lootolva. Nem tudom, lehet, hogy az előző videóban majd megtudható amúgy. Ja nem, várjál. A gyapjuk itt vannak nálam. Fehér gyapjú. Van nálam. Van itt egy savon fehér gyapjú. Jézusom, már megint úgy nézek ki, mint egy sündisznó. Pont, mint akár az előző videóban. De itt vannak a gyapjuk. Az jó. Ez a szedem. Szedjed. Lehet belőle csinálni farmot szerintem valaminek. Hát, vagy akár designnak is jó. Egy építményhez. Én megölöm ezt a... Ja, gondolom ide jöttek rám. Én rám már volt egyszer, hogy egy teljes hadsereg jött rám amúgy. Na, poti. Önkéntes számüzetés. Nekem nem baj, én beiszom majd a potit. Lehet, hogy szerzünk egy Totem of Undying. Hát, itten nem hiszem, ezektől nem lehet úgy szerezni. Inkább amit tudsz szerezni a falun miatt, hogy te vagy a falu hőse. Rám jönnek. Még ott egy pillager. Fú, de utálom ezt a zavart. Nézd meg, megint felvettem még 2. Ó, még egy pot is. Bro, 2 potim van. Azért, hogy megszedek még követ, mert Ezek eltört. mennyi jönnek?
Csomó van most, hogy ott vagy, most már tudnak spannolni, mert gondolom, hogy kell ott valaki legyen a közelében, hogy tudjanak ezek spannolni. Vagy nem tudom, hogy működik ezeknek a... Engedjék már, hogy összeszedjem a ult. És a gyapjút. Nem tudom, hogy ezeknek hogy működik a spannolásuk, de gondolom, hogy így működik valahogy. Szerintem szereztem már elég gyapjút, ilyen 30. Na, az jó, az jó. De hova mentél? Én most szedek egy kis követ, hogy tudjak craftolni új felszereléseket. Amivel én is tudok menni harcolni. Nekem is mindjárt el fog kopni a kardom. Ja, pont az a baj. Azt fát akarok szedni, azt mégis akarok még harcolni ezekkel a görényekkel. Szépen Leestem. kimondva. Jó. Na, go még szedni egy jó adag fát, azt aztán én is beszállok a buliba. Te lettettél egy ágyat? Hát le tudsz tenni ágyat, hogyha lenne fád amúgy. Én most megyek vissza, mert le akarom tenni az ágyat, nem akarok meghalni, és aztán vissza kell jöjjek. Ahogy igen, azt jobban teszed amúgy szerintem is. Már megint a var. Ezután megyek bányába. Jó. Hogy engem nagyon zavar ez az avar. Nincs értelme konkrétan a játékba, hogy minek van bent. Megpróbálok ölni egy Enderman. Ez szerintem ilyen játékosok bosszantásra van, hogy így könnyen ki lehessen ütni, meg így, hogy felszedni. Azt legyen tele az inventory. Na, utolsó ütésben a kardomban megöltem. Na, az jó. A potik jó lesznek, majd ilyen eventnek ott a... Tudod, a Bad Omen poti. Igen, majd jó lesz a Bad Omen poti, majd jó lesz később. Csak először fel kéne szerelkezni, és aztán lehívni ezeket. Hát az igaz, nem annyira könnyű egy raidet csinálni. Főleg, hogyha el is bukod. Beltekolt, ha kell lesz. Tessék? Beltekolt, ha kell lesz. Gold. Hát vehetsz szenet, hogyha akarsz, csak nem tudom mennyi van a chestbe. 67, vettem belőle 30-ot a felé. Jó. Most úgyis csak arra használtam egy kicsit, hogy tudjam kifákjázni ott a terepet, hogy ne legyenek szörnyek. Mindegy, én most megyek már a bányába, vagy csak leteszem ide az ágyam. Jó, nyugodtan, nyugodtan. Amikor ez túl nagy. Ez van. De mondom, megyek a bányába, és első dolog látok gyémántot, de mikor még nem kell. Ja, ez pont olyan, mint régen nyáron. Felmink egy random szerver, aztán már egyből már majdnem kisülve később, majd tele vagy diacuccal. Ez igaz. Van itt egy óriási bánya a hegyen. Oldalán. Hát figyelj már, a bázis közelébe is van már egy elég nagy kráter, mint bánya. De szerintem találtam egyet. Hát... Egy nagy lyuk, de nem bánya. Hát honnan veszed, hogy nem viszesz tovább lefelé? Azt nem tudhatod. Próbálj borkacsolni, nem is tudom megcsinálni. Ráj, nem is utána. Ajajaj. Mi fánterem itten. Ó, már az egyik észre is vettem, nem? Lőjél. Hogy furcsa lenne, hogy csak valaki a
Hát nem lenne szerintem furcsa, mert úgyis amúgy az én barátaim meg felcsuk a szerverre amúgy. Nekem is fog jönni a nagytesem, és csinál nekem egy akkumulátort, nem beszélhetünk oldon. Na, az jó, az jó. Kíváncsi vagyok, hogy miért nem beszélhetsz azon a Discord-okon, hogy mik vannak ott, amiket te nem szeretnél megmondani. Honnan tudjam. Ki tudja, milyen Discord csoportokban van benne a bátyám. Hát ez sok. Nem értem. Meglövik egymást véletlenül, és nem támadják meg egymást. Hallott, hogy megsebződött a másik élától. No, Hát mi van a itt? csontvázok. Kíváncsi, az a baj. Én nem értem, egységben az erő, vagy mi itten? 3 creeper. Én bírok Nem itt fogja futni, örökké bírni a síró. ameddig van kenyerem, barátaim, bírok futni örökké. És hillani Hajrá! magam. Valamit. Ó, lag voltam, azt hittem meg fogok halni. Nekem mondod, én meg úgy nézek ki, mint egy sündisznó. Ó, persze, és ott egy sarok van. Nőjétek már egymásra. Na, nőjétek egymásra. Na, ennyi volt a szórakozásban. Most már jövök rátok. Hol van a királyatok, aki nem jövök rátok? Nem téged kereslek, hanem őt. Én nekem 2 poti, az már meg van a csápokra. Nem lenne rossz, hogy lennék egy túlmutatás, az pedig nehéz. Hát Nem akkor... több rétet kell menni, hogy találjál egy olyan... Nem, ezektől nem lehet szerezni. Ezektől az ilyen baltás, meg az ilyesmiket hívja le, vagy az íjászokat a rédeknél, de... Nem, nekem szokott lenni olyan, hogy találok vele. Hát az akkor csak puszta szerencse amúgy. Amúgy komoly. Mondjuk lehet, hogy van olyan, csak az végig kell vinni a teljeset, nem tudom. Végig kell mindig, de nehéz, hogy lesz volna olyan. Ja, amúgy az a másik probléma. Hogy nehéz megkapni azt a totemet. De úgy emlékszem régebben, amikor játszottam magamban, akkor találtam egyet. Én arra az online szerverre emlékszem, ahol tudtunk játszani, és találtunk olyant. De az az én szerver volt, csak már nem tudom milyen akarok. A Terranos, a pontomnak a neve, az a baj. Meg abba se Hát volt. amúgy emlékszem még, hogy találtunk egy olyan óriási. Hát igen, csak a másik dolog, amiben nem hiszem, hogy megvan a szerver. Ja, és az kár. Nagyon jó. Hát ja. Úgy emlékszem, hogy abban játszottunk a legtöbbet nagyjából. Hát igen, az volt a legnagyobb szerver, így amin játszottunk, de most itt van az az új szerver. Igaz. Amúgy neked alapjáraton van Minecraftos skined, vagy csak egy olyan, amit megadott a játék? Szerinted valami jó is van? Nem tudom, de én most ezt arra felkérdezem, mert... Ja. De amúgy esteledik, úgy szóval jó lenne, hogyha tudnál jönni. Hát ő nem akar lenni. De jó lenne, ha nem kicsi bánya lenne volna amúgy ez. Hát ez most igen.
Jaj. Nem annyira nagy bányák vannak így. Mindjárt meghalok. Ó, de egyáltalán fogok kapni enderből? Csak így. Nem tudom, de majd, hogyha lesz Nether portálok, akkor majd csinálok, hogy én ott valamit. Egy ilyen tipikus bajomban majd csinálok valamit, ahol tudunk Enderman farmolni. Úgyhogy ne tudjanak megütni. Valami kis cuccot építek oda majd. Csak össze legyen Nem portál. tudok megölni. Csinálod, de nem könnyű lesz megcsinálni, mert expensive, hogy csinálj egy olyat, gondolom. Hát, igen, főleg meg nehéz is amúgy. Na, Nem csak csendítesz egyet, és aztán megvan. amúgy igen. Az a baj, hogy nem csettintés után megy. Én mindjárt craftolok egy Iron Picket, már eleget ültem ezzel. Na. Szerintem már lehet változtatni deszkával a dolgokat. Már még egy emelet túl se kell. Mondom ezt a bázis majd úgy is fogjuk nagyobbítani, szóval ez még Pont eltört. nem teljesen a végleges. Mindjárt meghalok ettől. Endermantól. Az Enderman-től. Az komoly. A játékbézete is minden. Mondjuk olyan beáldolták már a Spear-t. Hát tisztelezni fogunk el Elytrát, a Spear nagyon jó lesz PvP-re. Az a baj, ki fogja megszerezni először. Amúgy igen, az... Melyik csapat? Amúgy igen, az tényleg nagy probléma lesz, hogyha valakinek már egyből lesz spearje. Hát ha valaki fog szerezni egy Elytrát, nem jó lesz, de mi szerezzük meg először, az nagyon jó lesz. Hát én Amúgy- akarom, ne speedrunnolhatom a játékot egy nap Nem, alatt, nem, de nem, az nem, sem nem, annyira nem. könnyű. Nem speedrunnolunk, mert így is előző szervereknél nekem már az nem tetszett, hogy már egyhamar kivittük a játékot. Igaz, de azt se akarjuk, hogy valaki megszerezze a Elytrát. Ha egy csapat megszerezi azt a Elytrát, az nagyon jó lesz, mert tudod, lehet Elytrával menni gyorsan, és aztán lehet Tudom, de figyeld. a hátuljukat. Majd mindennek meg lesz a maga ideje. Meg szerintem úgyse lesz túl sok ember, aki majd lőjön. Hát nem vagyok túlságosan ebben biztos, hogy sokan leszünk fent a szerveren. És mikor leszünk sokan benne? Hát, aki akar bejönni, akkor majd bejön szerintem. Szóval úgy érted, hogy most nem nagyon sokan fognak feljönni őszintén. Hát igen, főleg akik Magyarországról vannak, úgy szóval nem hiszem. Ugye nekik az már De hétfő óta. eltetted a linket mindenhova? Hát én már elküldtem, aki így tudna jönni játszani, csak hát nem. Hát azt mondta az SMP, és gondolom akkor a SMP, akkor mindenki feljöhet. Hát így, mint barátaim, igen, csak gondolkodok, hogy majd még valahol máshol leteszem a IPC-bet, ahol mások is tudjanak feljönni a szerverre. Jobb ötlet. Így ilyen random emberek is akár. Csak az a baj, akkor mindig speedrunnolni akarok, és akkor mi lennék volna, akik kéne volna megszerezzük. No stressz, no stressz. Hát ha random embereket beteszel, akkor muszáj lesz speedrunnoljak, mert nem engedem, hogy valaki megszerezze a irányra.
Hát figyelsz, hogyha úgyis meg fogják szerezni, legyen bármi. Hát az igaz, de nem nagyon kéne volna engedni. A drága Istvánnal mi van? Hát nem hívtam be. Így a barátom egy villager, ami tudod milyen. Zombi falusit? Aha. Hát ez... És pont az a bugós azt, azt a teret be kéne ásni, meg el kéne mentegelni amúgy. Csak egy baj van, hogy még azt nincs illó. próbálnám volna csinálni. Én nem tudom, hagyjad. Majd szerzek én valami falusit, amivel lehet majd úgy üzletelni. Akkor most öljen meg. Öljen! Majd megoldom én, hogy legyen könnyes falusi. Mindjárt meghalok. De nem már. Hát fősz, ha meghalsz, úgyis ide kerülsz. Ja. De mennyire messze mentél? Én itt vagyok a környéken, csak szedem a fát, amiket leültettem. Viszont túlságosan messzire nem van tovább. Csak kezdek szedni egy fát, hogy tudjuk megépíteni a De házat. úgy lesz, mikor mindenki fel fog jutni a szerverre. Őszintén, gőzöm sincs. Még először Mi azt... mennyit vagyunk mondjuk? Hát nem tudom észre, hogy mennyien jönnek, mert túl sok ember azért nincsen, így talán 8. Veled együtt Na de az is valami. 9. Az is valami. Lehet ilyen 3 csapat. Na, csak jobb lenne, hogyha több ember is fel tudna a szerverre. Hát tudná, csak nem nagyon jó, ha elküld a IP címet. Hát figyelsz, úgyis csak még én tudom a szerver kibekapcsolni bármikor. Jössz raid? Az a Nem, farmer. még nem kéne túlságosan raidelni. Plusz még a falusiak még be sincsenek zárva. Elhiszem. Falusikat lehet. Mert pont egy vala. Plusz, hogy hogyha raidelni akarsz, akkor izé kell ahhoz falu, nem csak úgy. Miért már megöltétek, nem falusi? Nem, nincsenek megölve, plusz nekem még armorom sincs, semmi olyan cuccamivel el tudjak kezdeni raidelni. Látom, ezt nem fogoltad össze ezeket. Hát, de csak a chestot így. Na. Kicsit elmentem a AFK-zni. Először is, amit kéne csinálni, hogy a falusiakat akkor be kéne zárni, hogyha ennyire akarsz raidelni. Az igaz, már meghalnak a falusiak, akkor
még a raid. Megnyertük. Hát igen, meg egyben kell ezt csinálni nagy falusi szaporítót, de azt majd később. Én találtam most egy nagy bányát. Várják, meg kell kongatni a harangot, ami által bemennek a házukba. Már honnan van. Az jó, nekem meg nincsen. De Hagytam egy pár armor piece-et hát jó van, de az a bőr armor az nem jó. Az nem olyan jó cucc. Lehet csinálni crápet is másoknak, ha feljön. Hát akár csapdát is, hogyha meg akarod védni a saját csapatodat, meg így a bázist. Drága falusi kollégám, te nem akarsz elmenni, hogy tudjunk egyet raidelni? Mi van ott itt? Igen, van. Hát de nem vársz meg, hogy én is megyek itt rám. De csak az, hogy ez a falusi nagyon bolond, már elém ugrik. Mondjuk ezek farmerek, a farmerek mennyire számítanak? Hát meg is tudunk saját izét csinálni. Ha ilyen megvan, hogy menjek oda, akkor közelebb leszek. Én megvárom, csak megkongatom még a harangot, hogy tudjuk menni a saját házunkba. Jó, de innen meg megölted az izét, a gólemet? Igen, miért? Hát akkor ezt buktuk. Mi baj? Őszintén amúgy baj. Nem lehetnénk olyan raidelni? Hát úgy nem jó, mert a gólem lenne az egyedüli olyan védelem, ami pluszba is tudna védeni amúgy. És ezzel a 3 fósival nem érünk Van nekünk semmit. 4 pont itt. Jó, de most elég egy, mert most egyet csomunk először, mert úgy se kapunk túl nagy dolgot. Úgyhogy én csak annyit mondok, Hé, hogy várjál, adjak neked már arra. kéne Neked is legyen már egy kis protekció, nem csak. hogy igen, hogy kéne követned engemet majd, hogy tudjunk menni. Vagy látod, hogy a falu is igaz? Azokat hagyjad, ottan a 3 falus, ami ottan, az nem ér semmit. De menjünk, keresünk egy falut. Azok nem jók. Más falu? Aha, azok ott nem jók semmire. Főleg egy szavanna. Hát találunk egy nagy bányát, és jól néz ki, akkor belemegyünk, nem? Hát majd, esetleg. Várjál, ne. Sitter. Majdnem meghalt. Várj, van így olyan. Akkor veszek egy bucket már. Így vagyok. Hol van víz? Hát, keresünk most egyet. Meg én úgyis ki tudom jelölni, mert nekem van ilyen térkép. Mondom úgy, szóval én látom Ha majd most a leveszem helyeket. az armoremet, akkor nem hisztelem oda öröbölött így el. Amúgy van benne valami, nem kéne túlságosan törni. Főleg én, aki most kapott egy bőr szettet. Én amúgy ismered egy SMP-t, ami nagyon jó. Hát én, amit ismerek, az a Spirit Mondjuk az SMP. Unstable SMP. Azt nem nagyon, én így amit ismerek, az a Spirit SMP, csak oda meg nem hiszem, hogy be lehet jutni. Mert az ilyen videószerver. Ha jól tudom. Talán de most Diamond-en én mennek még ahhoz alá a poolhoz. Nem annyira könnyű találni egy falut. Nem tudom, hogy találtatok ti 3 falut. Hát
Rendesen, amerre én megyek, ott falu is lesz. Várjál. Ja, itt a góc. Ennyi ez a sziget? Várjál, jövök. Komolyan? Hát, ez nem egy sziget, amire mentünk. Őszintén ez itt egy teljes nagy világnak kéne lennie, nem csak egy szigetnek. Mi egy portál? Arra megyek. Jó, én addig előkeresek egy izét. Falut, hogyha találok. Most pótlásoltam, megyen. Csak Nem nem annyira. nagyon látok falusi fejet a térképen. Jó, hogy van neked falusi map? Nem úgy értve, hanem nekem van egy ilyen mod, ilyen X map, vagy mi a neve. És hogyha megnyomom a tabot, akkor látom, hogy mik vannak körülöttem. Mint akár zombi, meg ilyesmi. De lehet, hogy látok egy falut a térképen, nem olyan biztos. De. Meg mástól nem annyira közel vagyok. Plusz, ezzel a modnak a segítségével, hogyha nyomok egy B betűt, akkor izélni is tudok. Akár. Arra elmentél messze. Én nem vagyok ott. Na, falusi. Várj egy kicsit. Van neked is van poti? Vagy még van? Várj egy kicsit. Jó. Látok egy blacksmith-et amúgy. Hogy egy mit látsz? Blacksmith-et. Ja. De lootoljuk. Most nincs értelme most kilútolni. Vagy nem tudom, hogyha van benne egy kis márvért, vagy valami, akkor az jó lenne Hát jó nekem. lenne benne egy kis Iron Armor. Hát igen, nekem főleg, hogy jó lenne most. Egy sisakodj mögé, amivel tudnék boldogulni a raid alatt. Hol van? Ja, ott feljebb. Megnézem, mi van benne. De hogy van nála is. Digmora egy Iron Spear. Hú, Ha most elveszem ezt a vágát, ez jó lenne nekem. darabos cipellő. Én azt a Spear-t elveszem. Vegyed. Ha tudod jól használni, akkor vegyed. Csak ez távoli fegyver, csak szólok előre. Tudom. Ó, és a bázishoz nem tettem. Várjál. Hol van? Itt van. Mikor kezdjem? Neked van amúgy? Nekem van, hagyjad. Bro, nekem pedig 4 van. De most csak egyet csinálunk. Várj, elveszem a... Bármit is, ma nem akarom. Ezzel tudjuk használni, megtalálni őket, ha nem találjuk. Hogy tényleg, ragle vissza, be kéne izélni a falusiakat. Be kéne építeni. Most nem jó, hogyha itt vannak kint. Mindenki menjen a saját házba. Én átgettem egy Miért ülsz el? Érted? Hátra nézzük, és hátadnál van a gólem. Még. Még? Igen. Na mindjárt mennek aludni, hagyjuk már. Hát jó van, de meg kell nézni, hogy még házban ki, hogy... Mi? Én itt az ablakba úgy láttam, mintha volt itt bent egy falusi. Ja, mert ott menekül, nézd meg, de Sonyi. Barát, keressél házat, mert meg fogsz murdelni. Hát ezt már hiába itten vannak, itt már laknak. Addig Szóval körülbenézek. elkezdhetjük. Még ne. Még nincs benne mindegyik falusi a saját helyén, például Kovácsnak is még használt tudnánk lenni. Hogy tényleg a Kovács az húzó is. Azt elvettem. Itt
is van bent egy falusi ebbe a házba. Elvettem a dolgát a grindstone-nal. Nem ám, de most miért vetted el? Úgysem volt annyira jó trade-je. Hát de attól még, hogyha kiütöd meg lerakod, akkor még tudnánk változtatni a trade-én, de mindegy. Azért mondom. Na várjál, hol vannak még falusiak? Barátom, te ott kicsit rossz helyen vagy, nem gondolod, hogy kéne keresned egy másik házat? Atya Mária, ez már egy bánya. Itt sem Hogy van ezt rossz elősoroljuk ezt a bányát, mert itt egy bánya is. És jó nagy. Majd belútolhatjuk. Tehát a paper, egy klokkot, azt a klokkot elvesztem. Ne, tényleg. Amúgy szeretek okosba játszani, főleg, hogyha falusiakat meg kell védeni. Hát itt van egy baby falusi, nem baj. Őt is megvédjük. Na, én várom, hogy betegyen a falusikat, nem akarom már elkezdeni. Az jó, csak egy baj van, hogy szerintem még van kint egy falusi, nem? Ó, De miért kell bújtassa egyáltalán a falusikat? Jó lesz. magukba. Így bírják. chicken jockey. Csak rosszul öltem, meg véletlenül hamarabb megöltem a csirkét, mint a zombit. Ajajaj. Na mindegy. Minusz egy CD. De van még egy olyan black és azt jelenti, hogy van még egy black. Azaz, közfók. Muszáj bele akadályoznod a dolgaimba. Mindegy, kezdhettem én a rédet. Várjál. Ez a falusi... Nem tudom. De mi a baj lesz? Úgy se fog történni, semmi a meg. Most megállítom, ne tudjon kijönni. Ha jó lenne, hogyha onnék kijönnél. Na, Na, hümmögő barátom. Hivatalosan meg vagy védve? Nem, még itt van egy luk. vigyázz hátad! Áú! De miért lök ennyire messze ez a fog? Nem tudom, de nekem se tetszik a mechanikája. Na nézzük. Ne, egy villager meg fog halni! Hogy érted? Rámegy a zombi. Látom. Még egy izé kim van. Ember. Menj már be a házba. Na, a viszont nem látásra. Most már elkezdhetjük. Nem várjuk meg a reggelt, hogy a másik mobok ne tudjanak megölni minket amúgy. Nem mindegy, már ha csinálhatjuk most is. Áú, jól levitted a HP-val. Ó! Jó. Mint a gólem. Ja, amúgy a gólem is Mindegy, kezdjük most. tud protektálni amúgy. Szerintem kezdjük most. Várjál. Várjunk. Én indítom el, jó? Jó. Akkor mehetünk egy csomó rédet. Már most elég lesz egyenlőre. Most meg kell várnom, hogy lejárjon a poti hatása. Hogy érezzék meg a szagomat. Hogy itt vagyok. De józó hagyjuk a botit arra is, hogy menjünk egy rédet, és aztán azt a dolgot kihasználhatjuk, hogy mi vagyunk a királyok a vidézsnek, és aztán kihasználhatjuk a vidézseket trade-be. Hát... Az honnét jött ki? Pali? Ez a kimenet a szajtól. Hogy ment ki? Ez az Én oldalon még- semmi. Én nem látom őket, de igen. Még nem, de bezártam a palit. Már ki location ezen. Már tudom, hol vannak. Lássad,
Látod őket? Mit csináltam? Jaj! Hogy a kezedbe tartod a belt, akkor ezért? Hogy a kezedbe tartod. Ez érdekes. Nem a kezembe tartom, csak megringeled, mikor közel vannak. Jaj! Ha nem vannak közel, akkor nem mutassa. De hogy nekem pont erre jó ez a map mód, hogy lássam, hogy hon vannak. Például én már látom, hogy honnan jönnek. Valahol itt erre vannak. Itt. Ajaj. Meghaltam. És gondolom nincs meg a raid, mi? Nem, még megvan. Még megvan? Ja, tényleg, mert ott, hogy hát jó, mondjuk rám jött a vasbaltás. Pali. Na, az szokott már engemet is megölni valamikor. De hogy nem jó, mert kettő futott rám, és nem tudtam pajzsal megvédeni magam. Ja, kettő, azért haltál meg akkor mondok. Én jó, ikro... Ó, nem már, persze egy HP van. Tűnj el innen, te Ezért kellett volna neked is valami blokkot hozni, vagy valamit. Egy találtam egy embert. Legalább mutassátok, hogy itt vagytok. Mert betörnek a házból. Hogy törnek be? Nem tudom. Ha ne idegesíts, be vannak falazva a falusiak. Jó van, de valamelyik nem. Hát az... Párat már megöltek. Ó, faszom. Lehet, hogy vannak falusiak, akik leszpannoltak az előbb. Majd ilyen spanning dolog, vagy valami. Nem, csak mindjárt meghalok. Sietek. Egy maradt, mert a gólem megöli őket. Takker. Na hagyják, felbírd. Ne akarom. Nem, hagyják. Jó. Azt hittem meg... Elkezdtem égni, azt hittem, hogy meghalok. Magától meghal. Micsoda? Minden. A pillager az normál. Lehet megunta az életét. Gyere zombi. Megy bele. Halló, hol vagytok? Nem tudom, de lassan én is ott leszek. A halálhelyemnél lassan ott le vagyok. Még szerencsé, hogy ez a mod még kimutassa, hogy hol haltam meg utoljára. Vagy egy csomó halálhelyt is ki tud mutatni. Már meghalnak a zombik, mert reggel van. Mi történt? Nem látom, hogy ott volt egy olyan Egy olyan nagy darab. igen. Én ezért mondtam, hogy először fel kéne készüljünk. Na De de én mindegy. túlélem. Hát jó neked. Felkérdeltem, normálisan túlélem. Hogy én úgy tudom, hogy Bedrock verzióban az a nagy pali, aki ezeknek a segédje. Nem tudom mi a neve, az azt hiszem tud blokkokat is kitörni. Bedrockba. Bármint Na, nem, még megy a raid. bármint nem csak úgy gondolom, hanem 1000%, hogy kitöri a blokkokat, mert amikor bejött ez a Village Pillage Update, vagy nem tudom mi volt ennek a neve, amikor ezek bejöttek, akkor... Hol vannak ezek? Meg Ja. éppen vannak a forestbe. Forestbe. Tudod, 80 valamennyitől vagyok már a halálhelytől. azt hiszem itt vannak. valahol Roham. megint.
Itt hógtam meg. Már közeledsz? Én már közel vagyok, nem csak közeledem. Jövök. Gyorsan, gyere. Elfoglalj téged már. Jó, Ennyi. ennyi volt. Mi a jó ég? Majd próbálok egy dót megtémálni. Ennyi Kell volt neked az. is? Jó. Aha. Hát, Hogy kell megtémálni? hát jobb klikkelsz, csak nem fegyverrel a kezedbe. Ja! Amúgy ez érdekes volt ez a raid. Jó! Még vannak falusiak, úgyhogy tudunk csinálni raidet. Hé, nézd ide! Várjál, itt még megvannak a falusiak? Kukucs. Igen, még benn van. Mondjuk itt felrobbant egy creeper, Nézd már meg, látom. hogy szereztem. Azt látom. Adjak neked is egyet? Tessék, témáld meg. Köszi, csak ahogy én nézem itten. Felrobbant, gondolom egy creeper. Lehet, hogy Errefele vannak. te rád jött a creeper, vagy nem tudom. Az biztos izé. Ja. Alma. Úgy sok aranyat kéne gyűjtsünk, hogy tudjunk csinálni aranyalmát. Nem is tudom, ez jól néz ki. Nem? Nem? Nem vagy? Hol vagy? Miért nem akarsz megkedvelni? Van azt írja, hogy Batman forever. Most próbálkozz, annál több esély van, szerintem. Most adtam neked jó pár darab búzát, na végre. Yes! Na, futhatunk. Most már igen, Menjünk. csak nincsen lasszó, amivel le lehessen őket kötni. Ameddig raidelünk. Csóró golem. Ő is kihúzta a harcig. Megölték szerintem. De úgy ölték meg. Most hívják. Neked szeretünk a lókra armert. Abban én is benne vagyok. Én már bezártam az én lobomat egy házba. Hát, Aha. nem jössz? Ja, én azt hittem, hogy megint akarsz raidelni. Mi akarod, hogy megint raideljünk egyet? Nem, csak azt hittem, hogy te akarsz. Nem, raidelhetünk. Hát Én most... beviszem akkor a házba. Hát akkor raideljünk. Nekem 8. Csak zárjuk be őket, nehogy dögöljenek meg. Hát, Majd melyik az enyém? hát a pöttyös, mert nekem sötét alú van. A pöttyös? Hát az a tiéd, nekem izé színű volt. Várj, akkor most én kezdem. Nem teljesen színű volt. Nem tudom, én lehet, hogy lerakom a checkpointot, hogy ne kelljen megint ide utaznom. A vén böske. Az nem tudom micsoda. Hogy a vén böske. Gőzöm sincs róla, hogy az micsoda. Mi achievementet most szereztem? Aha, vén böske. Lőj egy... Hogy Számszerűjjel. crossbow-val. Á. Na top segítségével hadd lássam, hogy ki hun van. Meg hogy is kell nézni a achievementeket? Azt hiszem az L betűvel? Igen, az L betűvel tudod megnézni. De most ne nagyon nézzed. Nem nézem. Tudom, honnan jönnek, gyere. Nincs a be- Gyere. Úgy szerintem ezeket meg ők is, aztán a videót megállítom.
Jaj, hogy terked átütés van. Á, Ha ma első jön, szerintem nagyon jó fognak jönni majd. ott van lent. Pro! Mondjuk is ilyen meghaltam. Most egy kicsit hillelek. Hillelni kell. Várjál. Onnén jönnek. Elronnén. Ahol most megyek. Ja, arra? Azt hittem hátulról jönnek. Plel. Én is tudok ilyen hangot kiadni. Ajaj! Ajaj! A brékát még kérdem. Te mit menekülsz? Szerencsia. Nem, most fog jönni egy e-bunkeres. Nem létezik szerintem, attól még. Egy evoker. Én nem hiszem valahol kéne legyenek, de nem tudom merrönnén. Ja, most fognak jönni. Onnén, gyere. Köves. Innen jönnek. Én meg kell intézem a többi kicsit. Állj már meg! Pakker, milyen pál itten? Mit menekültök? Befejezed a lövést. Le a gödörbe. Térdre. És benn vagyok a bányába. Nem jó. Szerintem fog jönni egy e-bunker. Attól függ, hogy milyen potit veszel elő, mert hogyha több órás, vagy nem tudom milyenes, akkor kell jöjjön valami erősebb. Ahol kell legyen boszorkány is, aki hilleli őket, vagy valami ilyesmi. E-bunker fog jönni, mert én egy 5-öst vettem. 5 percest. Én egy 5-öst kértem. Hát jönnek, jókkal. De barát, te hol menekülsz? Bro, nincs ám, tehát az jó lesz. Megöltem. Ó. Öld meg az enchantost, én meg... Hol nem mennek megint a bányába. Igen, szerintem azért, hogy nehezebben tudjuk őket megtalálni. De ne félj, mert én már csináltam ide egy járatot, szóval... Hát ez nem dobott semmit. Ó, nem már. Wow. Roham, győzelem. Ennyi? Szerintem ennyi mára. Hát ez jó hosszú volt szerintem. Már így is. Holnap Nem meg. speedrun. Hát nem speedrun végül is, hát baráti SMP konkrétan, hogyha így nézzük, másoknak is kell jönnie. Jó, hát a mondjuk sisek nem volt rajtunk. Na. Hát akkor szerintem ennyi lenne akkor. A videó